Kedves horvát testvéreim! Draga hrvatska braćo, Vérig sértettek azzal, hogy az általam vezetett mozgalomról azt állították, hogy horvát területeket akarunk elrabolni. Ez hazugság. duboko sam uvrijeđen zbog tvrdnje da pokret na čijem sam čelu želi oteti hrvatske teritorije. To je laž. Horvátország a saját hazánk mellett a legfontosabb ország számunkra. Hasonlóképpen szeretjük Horvátországot, mint Magyarországot, mert a történelem egyé kovácsolt és vértestvérekké tett minket. Hrvatska je, osim naše domovine, za nas najvažnija država. Hrvatsku volimo slično kao i Mađarsku. Uostalom, povijest nas je spojila i učinila braćom po krvi. A Zrínyi család évszázadokon át harcolt Horvátországért és Magyarországért, de együtt voltunk a legtöbb csatában, ahol a horvát és a magyar vér védte meg a keresztény Európát a töröktől. Obitelj Zrinski se kroz stoljeća borila za Hrvatsku i Mađarsku, a pripadnici hrvatskoga i mađarskoga naroda zajedno su vojevali mnoge bitke i svojom krvlju branili kršćansku Europu od Turaka. Amikor a magyar hadsereget megsemmisítette a tatár had, közös királyunk, negyedik Béla Trogirban talált menedéket. Lányai ma is Split városában vannak eltemetve, az első magyar király, Szent István ereklyéjét Dubrovnik, Szent László király koronázási palástját a zágrábi székesegyház őrzi. A horvát-magyar testvériséget sok-sok évszázad közös szenvedései és örömei kovácsolták össze. Kada je tatarska horda uništila mađarsku vojsku, naš zajednički kralj Bela IV. Utočište je našao u Trogiru. Njegove kćeri sahranjene su u gradu Splitu. Relikviju prvog mađarskog kralja Šent Ištvana čuva Dubrovnik, a plac za čin krunidbe kralja Šent Lasloa čuva Zagrebačka katedrala. Hrvatsko-mađarsko bratstvo učvrstile su mnogobrojne stoljetne patnje i radosti. Nincs Európában két szomszédos nép, amely ennyire kötődne egymáshoz, mint a horvát és a magyar. Mindkét nemzet különösen ragaszkodik a hagyományaihoz, és ha kell, a történelemben már többször bebizonyította, hogy akár fegyverrel is hajlandó szembeszállni az elnyomással. Éppen ezért próbálnak hazugságokkal időről időre éket verni a két nép között. U Europi ne postoje još dva takva susjedna naroda koji su toliko povezani kao hrvatski i mađarski narod. Oba naroda poseban značaj pridaju svojim tradicijama, a kroz povijest su više puta potvrdili da su, ako je potrebno, spremni oružjem se suprotstaviti agresiji. Upravo zato se događa da neke snage s vremena na vrijeme raznim lažima pokušavaju zavaditi naša dva naroda. Volim Hrvatsku. Volim Hrvatsku. Bármit megtennék azért, hogy Magyarország és Horvátország örökké testvérek maradjanak. Gyűlölöm és megvetem viszont minden európai nemzet közös ellenségeit, a kommunistákat, a devianciát népszerűsítő liberálisokat, a világot irányító bankárokat, pénzügyi köröket. Ezek az erők már a 19. és a 20. században is azon dolgoztak, hogy megrontsák a horvát-magyar szövetséget, és ez időnként sajnos sikerült is nekik. Sve bih učinio da Mađarska i Hrvatska zauvijek ostanu bratski narodi. Istovremeno mrzim i prezirem zajedničke neprijatelje svih europskih naroda, komuniste, liberale koji propagiraju devijantne pojave, bankare koji upravljaju svijetom, financijske krugove. Ove snage su još u 19. i 20. stoljeću nastojale narušiti hrvatsko-mađarsko zajedništvo, što im je nažalost povremeno i uspijevalo. A 20 évvel ezelőtt kezdődött honvédő háború azonban újra összehozta e két népet, hiszen magyarok százai álltak be önként a horvát nemzeti gárdába, hogy Horvátország függetlenségéért harcoljanak magyarként, az akkori magyar kormány pedig igyekezett a horvát szabadságküzdelmet diplomáciai és egyéb eszközökkel támogatni. Međutim, Domovinski rat koji je započeo prije 20 godina ponovno je povezao naša dva naroda, pošto su stotine Mađara dobrovoljno stupili u Hrvatsku nacionalnu gardu. Da bi se borili za nezavisnost Hrvatske, a tadašnja mađarska vlada nastojala diplomatskim i drugim sredstvima podržati hrvatsku borbu za slobodu. Az én személyes, legjobb magyar barátaim pedig fegyverrel harcoltak a 90-es évek elején Horvátország függetlenségéért. A Vukovár és Eszék között fekvő 800 éves magyar falu Szent László védelmét
1991-ben 2 magyar nemzetiségű horvát katona irányította, és számos magyar halt hősi halált Szlavóniában és Baranyában a független Horvátországért. A keresztszlavóniai magyar falvakban, mint például Kórógyon és Szent Lászlón, a háború alatt és most is együtt lobog a magyar és a horvát zászló. Éppen ezért volt hihetetlenül aljas próbálkozás a zágrábi kormány részéről, hogy megpróbálta egymás ellen fordítani a népeinket. Obranom Laslova, mađarskog sela starog 800 godina, moji najbolji osobni mađarski prijatelji početkom 90. godina oružjem su se borili za nezavisnost Hrvatske. Obranom Laslova, mađarskog sela starog 800 godina, koje se nalazi između Vukovara i Osijeka, 1991. godine rukovodili su hrvatski vojnici mađarske narodnosti. I mnogi Mađari umrli su herojskom smrću boreći se za nezavisnu Hrvatsku u Slavoniji i Baranji. U mađarskim selima u istočnoj Slavoniji, na primjer u Laslovu i Korođu, kao i za vrijeme rata, i danas se zajedno vijore mađarska i hrvatska zastava. Zbog svega toga nevjerojatno je podmuklo pokušaj vlade u Zagrebu da okrene ta dva naroda jedne protiv drugih. Horvátország az Európai Uniós csatlakozás előtt áll. A kormányfő hazugságával szemben az igazság az, hogy nem mi akarunk területeket elrabolni a szép és gazdag Horvátországtól, hanem az Európai Unió és a mögötte álló pénzügyi körök akarják elrabolni egész Horvátországot. Ők a megszállók, és éppen az fáj nekik, hogy mi figyelmeztetni akarunk benneteket a veszélyre. Hrvatska se nalazi pred ulaskom u Europsku uniju. Za razliku od laži hrvatskog premijera, istina je ta da mi ne želimo oteti teritorije od lijepe i bogate Hrvatske, već Europska unija i financijski krugovi koji stoji iza nje žele oteti cijelu Hrvatsku. Oni su okupatori i njih posebno boli što vas želimo upozoriti na tu opasnost. Magyarország 2004 óta tagja az Európai Uniónak, és mi csak veszítettünk ezzel a csatlakozással. Rabszolgaként kellünk csak a züllött, beteg Európai Uniónak, amely többek között arra kötelez minket, hogy fogadjuk el 2 férfi vagy 2 nő házasságát. Ez az ő erkölcsi szintjük, miközben kifosztanak minket. Mađarska je od 2004. godine članica Europske unije, a mi smo time samo izgubili. Izopačenoj, bolesnoj EU trebamo samo kao robovi, ona nas između ostaloga želi primorati da prihvatimo brak između 2 muškarca ili 2 žene. To je njihova moralna razina pri čemu nas izrabljuju. Hát nem. Mi szembeszálltunk ezekkel a globális erőkkel, és mára Magyarország második legerősebb politikai erejévé váltunk. Ezt az utat tudom nektek is javasolni testvéri szeretettel. Ali naš odgovor je ne. Mi smo se suprotstavili ovim globalizacijskim snagama i do danas smo već postali druga najveća politička snaga u Mađarskoj. Sa bratskom ljubavi vam preporučujem da i vi slijedite ovaj put. Ne hagyjátok magatokat! Küzdjetek a saját árulóitok ellen, akik felfoghatatlanul aljas módon cserben hagyták és elárulták azokat a hősöket, akik az életüket is kockára téve kiharcolták Horvátország függetlenségét. Ne dajte se. Borite se protiv izdajnika koji su na nevjerojatno podao način ostavili na cjedilu i izdali vaše heroje koji su se žrtvovajući svoje živote izborili za nezavisnost Hrvatske. A történelem mindig igazságot szolgáltat nekünk, hogyha nem hagyjuk magunkat. Povijest će nam uvijek donijeti pravdu ako se ne budemo dali. Éljen a független Horvátország! Živjela nezavisna Hrvatska! Éljen a horvát! Éljen a horvát-magyar testvériség! Živio Hrvatsko-Mađarski savez!